Hello, köszöntünk mindenkit, ez itt a Média Zero. Az első kísérleti úgynevezett pilot adást látjátok. Terveink szerint ez a csatorna olyan tartalmat kínál majd, amit nemigen találtok meg a hazai közösségi média kínálatban, és ez most nem valami nagyképű öntömjénezés, hanem tényleg erre készülünk. A Média Zero egy elemző csatorna, de olyan, ami nem kötődik egyetlen politikai vagy gazdasági érdekcsoporthoz sem. Így pedig valóban függetlenül és szabadon tudunk beszélni, ameddig persze le nem szerződünk valamelyik politikai vagy gazdasági érdekcsoporthoz. Na de addig is örüljünk közösen annak, hogy most még szabadok vagyunk, így nem kell megfelelnünk senkinek, csak és kizárólag nektek, akik hallgattok, és majd valamikor később néztek is bennünket. Köszöntöm itt a stúdióban elemzőtársamat, Balla Csabát, politológust, fanatikus politikai szakértőt. Sziasztok! Én pedig Kapitány Gergely vagyok. Május 20-án rögzítjük az adást, vagyis kicsivel több mint egy hónap telt el a parlamenti választások, vagy ahogy a tiszapártiak mondják, a rendszerváltás óta, ami lemosta, megszüntette, kiradírozta a 16 évig egyeduralkodó, kétharmaddal kormányzó Fideszt a politikai térképről. Orbán Viktor pártja romokban, adásunk idején olyan 20% körüli támogatottsággal bírnak, Magyar Péter és a Tiszapárt pedig szárnyal, és igen hosszú mézes heteit éli, láthatóan nem apadó lelkesedéssel, és abszolút filmszínházzal. Kanyarodjunk is rá az első témánkra, tényleg rendszerváltás történt-e, vagy ez csak egy jól hangzó, ám bár ostobínereknek való bluff, vagy szebben megfogalmazva narratíva. Szóval Csaba, rendszerváltás történt Magyarországon, vagy sem? Hát ez akkor fog kiderülni, hogyha meglátjuk, hogy milyen törvényjavaslatokkal áll elő az új parlamenti többség. Ott most van egy kis csúszás, ahogy itt nézem a híreket. Hát igen, nem sietik el a dolgokat, de nyilván majd ők is belejönnek abba, hogy kell egy törvényjavaslatot megfogalmazni és benyújtani az országház elé. A kormányzati munka is majd valószínűleg el fog indulni, de hát ugye ott is látjuk, hogy egyelőre még csak a közigazgatási államtitkárokat sikerült kinevezni. Kicsit döcögősen indul ez a történet, de szerintem azért így a nyár közepére már látni fogjuk nagyjából, hogy amúgy mit is szeretnének pontosan kezdeni az országgal. Van-e arra bármilyen utalójel, hogy ezt a parlamenti demokráciát, amiben vagyunk a rendszerváltás óta, szeretnék megváltoztatni? Illetve, ha nem látsz ilyet, vagy látsz, majd elmondod, de ha nem látsz ilyet, akkor van-e olyan berendezkedés, ami esetleg érdekes lehet ebből a szempontból, talán úgy is, hogy mondjuk áttérnek, és akkor tényleg egyfajta rendszerváltásról lehet majd beszélni. Most nagy polémia megy a köztársasági elnök körül, hogy mondjon le, vagy lemondatják, vagy megfosztják a tisztségét. És ezzel kapcsolatban az új miniszterelnök Magyar Péter tett is arra utaló mondatokat, hogy megfontolják azt, hogy esetleg a közvetlen elnökválasztás intézményét bevezetnék, amit igazából ugye egy új alaptörvénynek, illetve új alkotmánynak az elfogadásának a keretében döntene róla az új országgyűlés, illetve egy népszavazás. Ezeket elmondta, részleteket nem mondott. Összességében azt gondolom, hogy eddig is egy kvázi félelnöki rendszer alakult ki Magyarországon az elmúlt 20-25 évben. A miniszterelnöknek a pozíciója az évről évre folyamatosan emelkedett el a parlamentáris demokráciákban megszokott pozíciótól. És ugye ez a mostani választás, ez ugye konkrétan arról szólt, hogy az előző miniszterelnököt, Orbán Viktort akarják az emberek, hogy folytassa, vagy ne folytassa. Semmi másról nem szólt a narratíva, mint egy Orbán melletti kampányról, illetve egy Orbán ellenes kampányról. És ez önmagában azt mutatja meg, hogy a magyar választópolgároknak van igénye arra, hogy közvetlenül választhassák meg a legfőbb közjogi méltóságot is akár. Erről egyébként Magyar Péter is sokat beszélt, illetve a legutóbbi egy-két nappal ezelőtti sajtótájékoztatóján talán kormányinfo is volt az egyben. Ott pedig nagyon hosszasan beszélt arról, hogy sokkal több jog
illetné meg, vagy sokkal több jogot érdemelne a köztársasági elnök annál, mint ami ma van, illetve amit a jelenlegi köztársasági elnök kommunikál a nyilvánosság felé, vagy ahogy ő maga felfogja a saját szerepét. Ha jól emlékszem, ezt ugye annak kapcsán mondta Magyar Péter, hogy Súlyog Tamás ugye közjogi szereplőként fogja föl magát, és ő teljes mértékben a politikán kívüli világban képzeli el az ő tevékenységét, ami bizonyos szempontból akár működhet is, de azért meg kell nézni azt, hogy Sólyom László 2006-ban igenis tett megjegyzéseket az akkori miniszterelnök Gyurcsány Ferenccel kapcsolatban, hogy azért érdemes lenne megfontolnia, ugye, hogy mondjon le. Ennek következménye volt az, hogy ugye elbábozták azt a konstruktív bizalmatlansági indítványt, bocsánat, nem is konstruktív bizalmatlansági indítvány volt, hanem egy bizalmatlansági indítványt fogadtatott el maga mellett Gyurcsány Ferenc, amivel ő le is söpörte magáról ezt a Sólyom megnyilatkozást. Hát nyilván láttuk azt, hogy ez hova vezetett. Ez felfogás kérdése igazából, hogy a köztársasági elnöknek nyilván, hogyha közvetlenül választott, és a választók hatalmazzák fel a legitimációjával, akkor igenis kötelessége megszólalni a közt érdeklő és közérdeklődése számot tartó politikai ügyekben. Neki azért kell egy álláspontot kialakítania. A jelenlegi rendszerben ugye, hogy a parlament választja meg a köztársasági elnököt, igazából ez egy díszszerep. És igazából az alaptörvény is ehhez szabja a köztársasági elnöknek a jogosítványait. Nyilván, hogyha egy közvetlenül választott köztársasági elnöke lenne Magyarországnak, akkor őt fel lehetne ruházni, illetve át lehetne helyezni hozzá végrehajtó hatalomnak egy bizonyos részét is. Mondjuk például a francia félelnöki rendszer az egy viszonylag régóta jól működő, nyilván ott is ugye folyamatosan voltak változások benne az elmúlt évtizedekben, de egy jól működő rendszer képét mutatja. Ott is ugye a jelenlegi kormányválságokat a parlamentnek a széttagoltsága, illetve az ottani problémák veszélyeztetik, de amúgy az, hogy a köztársasági elnök közvetlenül lett megválasztva, az mégis tud egy áthidalást nyújtani azokban az időkben is, amikor kormányválságok sújtják Franciaországot. Nehezen, de azért mindig születik egy megoldás, de ehhez kell az, hogy egy valódi politikai felhatalmazással rendelkező közjogi méltóság ott legyen az ország élén. És bocsott, a fékek és ellensúlyok rendszere az hogy néz ki, illetve egy ilyen szisztémában ki a főnök, a köztársasági elnök vagy a miniszterelnök? Mert mi az elmúlt években Macront rengeteg alkalommal, rengeteg helyen lehetett látni, nemzetközi tárgyalásokon, EU-ban, Oroszországban, de az, hogy ki Franciaországnak a miniszterelnöke, hát erősen rá kéne googliznom most. Igen, ez ott úgy működik, hogy azért látjuk ugye főleg a nemzetközi ügyekben Macront elsősorban, mert ott a külpolitikának az irányítása az elnöknek a szuverén joga. De ott van például Lengyelország, ahol szintén közvetlen elnökválasztás van, viszont a lengyel elnöknek is azért vannak erősebb jogosítványai, mint mondjuk a magyarnak, de közel sem olyan erős, mint mondjuk a francia elnöknek. Ez igazából fokozatosság kérdése, hogy mennyire gyengíti az ember a miniszterelnöki pozíciót, és mennyire erősíti föl vele szembe a köztársasági elnököt. Ezt el lehet találni egy jó egyensúlyt, vagy jónak látszó egyensúlyt. Nyilván ugye mindennek az alapja a parlamenti többségnek a birtoklása. Mert ugye a jogszabályokat, amik alapján ugye eljár a köztársasági elnök is, eljár a
miniszterelnök is, azt nyilván a parlament hozza meg. Az biztos, mert erről is beszélt már Magyar Péter, hogy egy hosszú alkotmányozási folyamatra készülnek. Ő maga is talán több éves folyamatról beszélt, éppen azért, hogy a lehető legszélesebb társadalmi réteg érezze a sajátjának majd a készülő új alkotmányt. Jelentheti-e ez azt, és most itt full találgatunk tulajdonképpen, hogy akár ennek a folyamatnak a végén maga ez a félelnöki rendszer is bevezetésre kerüljön Magyarországon, mert ha valamikor, akkor most erre látszik társadalmi. Hát ha akarat nem is, de az, hogy el lehet fogadtatni a társadalommal egy ilyen szintű változást, hiszen a Tisza párt már a kampányában is ugye rendszerváltásról kommunikált, most a választások után is szinte minden nap használja ezt a szót. Tud ez működni Magyarországon szerinted, vagy tudna egy ilyen rendszer működni Magyarországon? Önmagában biztos, mármint hogy technikailag biztos, hogy tudna működni, a parlamenti többsége megvan hozzá a jelenlegi kormánypártnak. Igazából én úgy emlékszem, hogy talán voltak is ezzel kapcsolatos közvénykutatások, nem vagyok most ebben 100%-ig meggyőződve, de mintha társadalmi többség lenne amögött, hogy a köztársasági elnöknek a közvetlen választását azt mintha többen szeretnék, mint ahányan nem. Nem emlékszem, hogy volt-e ilyen, de mintha rém lenne, hogy ezt mérték bizonyos kutatóintézetek. Ez igazából egy abszolút támogatható kezdeményezés lenne. Nyilván itt is az ördög az a részletekben rejlik. Ha valóban elindul egy alkotmányozási folyamat, mondjuk ennek a kereteiről még ugye nem beszélt Magyar Péter, hogy ez hogyan és miképpen történne. Nyilván túl hosszú ideig sem szabad elhúzni, túl rövid idő alatt sem szabad, mert ugye akkor abban az ellenállásba tud beleütközni, mint amiben az előző kormánypártnak az alaptörvénye ütközött, hogy igazából a nemzetnek egy bizonyos része, közel fele nem érezte a magáénak azt az alaptörvényt. És ezért van most igény megint arra, hogy legyen egy új alaptörvény. De ugye kérdés az, hogy most visszatérünk-e a 2010 előtti, nyilván jogszabályilag nem fogunk visszatérni, hanem szellemiségébe visszatér a 2010 előtti alaptörvényhez, ami egy teljes mértékben technikai alaptörvény volt, ami a nemzetközi sztenderdeknek mindenben megfelelt összességében, de nem volt benne semmiféle ideológiai, eszmei kinyilatkoztatás. Abba szakértői konszenzus látszik kialakulni Magyarországon, hogy gyakorlatilag ezzel a választással az eddigi és eddig ismert pártrendszer vagy párt struktúra is felszámolódott, hogy ilyen magyartalanul fogalmazzak. Mit gondolsz, mennyire valószínű az a forgatókönyv, amit szintén többen mondanak, és rengeteg EU-s példát látunk erre, hogy olyan pártrendszer alakulhat ki Magyarországon, amely arra ösztönzi a politikai szereplőket, hogy koalíció kössenek egymással, sőt, csak koalíciós kormányok jöhessenek létre. Hát ez is a jelenlegi kormány többségtől függ, hogy ugye ezt is már belengedték többször kampányba is, azt hiszem talán a programjukba is megemlítették, illetve talán már a választások óta is, mintha már beszéltek volna róla, hogy milyen választási rendszer fog létrejönni. Ez a legsarkalatosabb kérdés, hogy elindul-e az új kormánytöbbség abba az irányba, hogy arányosabbá teszi a választási rendszert. Nyilván az magában hordozza azt, hogy a kétharmados a parlamenti kétharmad, mert ugye most 53%-os listás eredménnyel a mandátumoknak, ha jól emlékszem, közel a 80%-át 70%-át szerezte meg, azt hiszem, a kormánytöbbség. Ez nyilván rohadtul torzít, és a 38%-os Fidesz pedig a mandátumoknak a 25%-át kapta meg az országgyűlésben. Nyilván, hogyha ezen változtatnak és arányosabbá teszik, és mondjuk tényleg az 53%-kal rendelkező párt, vagy szavazatot kapott párt, az tényleg a mandátumoknak az 53%-át kapja meg, az egy sokkal kiegyensúlyozottabb helyzetet teremt, én szerintem, mert jelenleg ugye ez a győztes mindent visz, meg még annál is többet elv, ez
ez sok jóra nem vezet, illetve azért is gondolnám, hogy el kéne mozdulni ebből a pozícióból, mert az sem működhet, hogy esetleg minden ciklusban egy alkotmányozó hatalom kerüljön a kormányrúd mögé, és akkor minden 4 évben újra kezdjük az alaptörvénynek közjogi rendszernek az átszabását. Mindenképpen el kell indulni az arányosabb választási rendszer irányába. Ez az első. A második, hogy a pártfinanszírozást hogyan és miképpen szeretnék átalakítani Magyar Péterék. Mert ugye ez is egy nagyon fontos kérdés. Ebben is látni több példát Európában. Igazából Magyarországon nem igazán szeretnek az emberek pártoknak, de igazából semmilyen szervezetnek pénzt adni. Szerintem Magyar Péteréknek is, ha jól emlékszem, akkor talán 30-40 ezer így van, ez be is mondtam. Rendszerváltó, kártyakiváltójuk volt. Én azt gondolom, hogy ebből az összegből nem lehet egy országos pártot föntartani úgy, hogy nyilván minden egyes nagyobb város, vagy kisebb várostól a fővárosig, minden egyes választókerületben egy komoly jelenlétük legyen. És anélkül meg, hogyha nem látszik egy párt, akkor egy idő után elfordulnak tőle a választói. Akár jól kormányoz, akár rosszul kormányoz, valamennyire morzsolódást mindenképpen hoz magával az, hogyha nincsen egy kiépült pártszervezete, ami a legutolsó faluig is, ha kell, akkor le tud érni. Ráadásul ebben Magyar Péter igen erős volt a kampányban is, hiszen lábon lejárta az országot, talán nem is egyszer, 3-szor, vagy valami ilyesmi. Tehát úgy gondolom, hogy ők ezzel teljes mértékben tisztában vannak. Ráadásul tulajdonképpen nekik is most kell kitalálni, hogy egyáltalán mi legyen a Tisza pártnak a bázisa. Egyrészt ugye nem igazán van Tisza párt, minimális létszámmal működik. Ez a 3,5 millió választópolgár, aki rájuk szavazott, ennek valószínűleg a döntő többsége a Fidesz ellen szavazott, és tulajdonképpen a Tiszának ugyanúgy ezekbe az évekbe, az elkövetkezendő évekbe kell kiépítenie a saját bázisát, amiből majd tovább tud működni a következő ciklusokban. Hát igen, ugye az előző kérdésnél mondtad azt, hogy ugye megszűnt a pártrendszer. Igen, konkrétan az én véleményem az, hogy Magyar Péter, illetve a Tisza párt, ami egy választási párt, legalábbis jelen állapotában, letarolta a teljes magyar pártrendszert. Így van. Az ellenzéket is, és az ellenzéket letakarította már 24-be, és most a Fideszt is letakarította. Igazából egyetlen egy olyan párt van, amit meg se karcolt összességében ez az egész kampány, ami volt, az a Mi Hazánk, mert ők még 10%-kal magasabb részvétel mellett is tudták hozni azt az 5%-os szavazat arányt, ami bent tartotta őket a parlamentben. Így van, nekik egy nagyon stabil 300-350 ezer szavazójuk van, úgy tűnik. Igen. És ugye most ugye a kérdés az, hogy én nem gondolnám azt, hogy a következő 2-3-4 választáson újra 80% körüli részvétel lenne. Én szerintem ez 4 év múlva vissza fog állni 70%-ra, ha csak nem történik megint valami olyan összeállás a közéleti eseményeknek, ami megint ennyire felidegesíti az embereket, és iszonyatosan protestálni akarnak valami ellen. Szóval én azt gondolom, hogy a 70% körüli részvétel lesz 4 év múlva, nyilván visszaállunk az átlagra, az ugye, ha jól emlékszem, az ilyen 5,2 millió választópolgárt jelent, és akkor ezt kell most újraosztani. Mert ugye a Tiszának a 3.300.000 szavazója, az lehet, hogy nem illik ezt mostanában kimondani, de az nem a Tisza pártnak a szavazója. Igazából nemzetközi közvéleménykutatók is kimutatták, hogy a Tiszára szavazóknak a 18%-a szavazott például a Tisza pártra programja miatt. Ami azt jelenti, hogy nincs egy kohézió, nem egy homogén szavazóbázisról beszélünk, hanem, amit az előbb is mondtam, hogy egy választási pártnak egy ilyen választói koalíció jött létre, amiben benne vannak a szélső baloldaliak, a liberálisok, a szociáldemokraták, a centrumban lévők,
jobb-közép szavazóknak egy elég jelentős része. Akkor ugye körülbelül 300-400 ezer bizonytalan, aki általában az utolsó napokban szokta eldönteni, hogy kire szavaz. Teljes mértékben a Tisza pártra szavazott. De ők most ugye visszamennek a bizonytalan pozícióba majd egy fél év, egy év múlva, és ők 4 év múlva megint az utolsó pillanatban fogják eldönteni, hogy kire szavaznak. Meg hát ugye ott volt ugye az a plusz 10%, aki elment most szavazni, akik szintén most valószínűleg szépen visszabújnak a csigaházukba, és megvárják azt, hogy megint jön egy olyan kormány, aki ennyire föl tudja őket baszni, már bocsánat, hogy kijöjjenek és azt mondják, hogy elég volt. Mert ehhez akárki akármit mond, kellett az, hogy idegesek legyenek, és el akarjanak menni, és el akarják küldeni az előző kormánypártot. Az abszolút látszott az utolsó hónapokban, tényleg csak a vak nem látta azt, hogy hát nem túlzás azt mondani, hogy gyűlölik a Fidesz. Viszont kanyarodjunk vissza egy pillanatra még a Tisza párthoz. Itt is voltak különféle megfejtések az elmúlt napokban, hetekben, hogy vajon milyen politikai irányba mozdulnak el Magyar Péterék, de őszintén szólva én nem látok egy fix irányt, tehát nem lehetne azt mondani, hogy ők most a jobb középre nyomulnak, vagy bal középre nyomulnak, vagy a baloldalra, vagy inkább a liberális irányba, vagy a nemzeti liberális irányba. Azt látom, minthogyha, és én azt érzékelem, mintha még ők maguk is tapogatnák egyelőre az irányokat, kommunikációs gesztusok majdnem minden irányba vannak, de valós lépéseket egyelőre nem látunk, lehet, hogy ezzel nyilván meg kell várni majd az effektíve jogalkotás, törvényalkotási folyamatokat. Igen, ez pontosan így van, hogy abból látszik majd amúgy, hogy ők pontosan milyen irányban képzelik el Magyarországot, illetve saját politikájukat, hogy ugye milyen jogszabályokat fognak majd hozni, milyen törvényeket fognak hozni. Én azt gondolom, hogy még továbbra is kampányüzemmódban működnek, mindent alárendelnek a megfelelésnek a választópolgárok irányába, minden egyes Facebook bejegyzés, minden egyes videó, minden egyes döntés, az azt szolgálja, hogy azok, akik szavaztak április 12-én a Tiszára, ők továbbra is benne legyenek ebbe a flowba, hogy hú, de jó, ez az, menjünk tovább. Mondjuk a végtelenségig ez sem fenntartható. Tehát előbb-utóbb kellenek a konkrétumok. Hát a valóság az szembe fog jönni nyilván akkor, amikor majd elkezdődik a törvénykezés időszaka, mert ott ugye mindenki, nincsenek olyan nem lehet olyan döntéseket hozni, ami mindenkinek jó. Biztos, hogy fognak sérelmeket okozni, de ez mindig benne van a politikában, szóval nincs olyan törvény, ami mind a 10 millió magyar embernek jó. Most ők mondhatják azt, hogy ők mindenkinek jót akarnak, de nyilván biztos, hogy lesznek olyan törvények, amik 100 000 embernek, 20 000 embernek, 1 millió embernek nem lesz jó. Ez mindig benne van. Itt igazából tényleg az a kérdés, hogy milyen irányba indulnak el. Illetve bocsánat, még az is kérdés lesz, és erről a témáról még egy későbbiekben fogunk beszélni, de hogy milyen csatornákon és mennyi hír fog eljutni az emberekhez. Mondok egy konkrét példát. Tele volt a sajtó azzal, hogy végre véget ért a veszélyhelyzeti kormányzás, a rendelti kormányzás Magyarországon, visszaállt a rend. Ez napokig téma volt a médiában, de senki nem írt arról, ami szintén adásunk pillanatában derült ki tulajdonképpen, hogy már csak nem egy hete él az a rendelkezés, hogy most már szabadon jöhet be Magyarországra is például az ukrán gabona. Tehát érted itt, mire kérdezek rá, hogy van egyfajta nagyon látványos, nagyon nagy média nyilvánosságot élvező téma, de közben ott van egy szintén ugyanolyan fontos téma, egyrészt a gazdák szempontjából, másrészt meg mégiscsak te is eszek kenyeret, én is eszek kenyeret, tehát nem ártana tudni, hogy ez miből van, meg ilyesmi. Tehát az is egy fontos téma, viszont ez nem kapott szinte semmilyen publicitást. Igazából csak átfutottam. Ezt megerősítette az agrártárca is már. Igen, de ott mintha lett volna benne egy olyan, hogy amúgy folyamatosan a behozott gabonát az eddig is így volt, ugye? Hogy a nébi felé kell jelezni, meg ilyesmi. Igen. Ugye valójában az történt, hogy nem emelkedett törvényi szintre egy korábbi kormányrendet, ami hatályát veszített. Értem. Itt igazából a kérdés az az, hogy önmagában a szakigazgatási szerv, ami ellenőrizni fogja, illetve ellenőrzési jogkörrel rendelkezik például a gabona behozatallal kapcsolatban, nem csak adózási szempontból, hanem a terméknek a minőségét, összetételét is vizsgálva, hogy ő végezni fogja a dolgát. Igazából ugye az elmúlt években az a baj, vagy az elmúlt
másfél évtizedben hozzászoktunk ahhoz, hogy összességében sajnos a közbizalom, a kormányzati szervek, ellenőrző szervek irányában az a, elnézést kérek, a békasegge alá ment be. Ez érthető volt, mert teljes mértékben leuralta azt is a politika, illetve a politikai kommunikáció. Annak igen, ez az eredménye. Igen. Szóval hiába végezték esetleg jól a munkájukat a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kormányhivatalnál, akkor is nem bíztak bennük az emberek. De amúgy például erre egy nagyon jó példa, hogy ha jól láttam, akkor az új környezetvédelmi miniszter pont a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kormányhivatalnak a környezetvédelmi főosztályvezetőjét emeli föl maga mellé államtitkárnak, mintha olvastam volna egy ilyesmit. Szóval alapvetően itt az a baj, hogy le lett rombolva nyilván a média által is, de amúgy a benne lévő szereplők is vastagon tettek azért, hogy a közbizalom szinte megszűnjön a közigazgatási szervekkel szembe. Így van. Hát sőt, a bíróságokkal szembe, nyomozóhatósággal szembe is még hosszasan. És hosszasan sorolhatnánk, igen. Szóval igazából nem bízott már az államban ez a 3.300.000 szavazó, ez önmagában már az államban sem bízott meg. Most kérdés az, hogy ezt újra tudja építeni a Tisza párt. Nyilván ők már ugye belengedték, hogy önálló szakigazgatási szervek fognak létrejönni, országos szervezetek. Nyilván ilyen szempontból nézve visszaáll a 2010 előtti rendszer, a kormányhivatalokat visszacsökkentik, közigazgatási hivatalok szintjére. Vármegye név, vagy lehet, hogy rendszer is megszűnik, ez még találgatások köre. Ott szerintem ott nem volt egyértelmű, Magyar Péter, én szerintem a vármegyei kormányhivatalokra gondolt én is ezt éreztem. Abban igen. A szövegkörnyezetben, csak már nem mondta végig, ugye, mert átlagembernek a nyelvére még a mai napig nehezen jön rá ez a vármegyei kormányhivatal kifejezés. A főispán is. Meg a főispán is, igen. Ezeket semmiképpen sem fogok én se könnyeket hullajtani. Igen, ennek volt egy kicsit olyan restaurációs íze. A vitt. Nyilván vannak nagyon szép dolgok, amik például ott a várban lévő felújítások, én azt gondolom, hogy az tényleg az a nemzeti vagyont építette föl. Az tényleg a múltunknak volt egy újraépítése. Most ízlésbeli kérdés, az most nyilván mindenkinek szubjektív, de összességében nem gondolom, hogy az egy rossz munka volt. Most nyilván ott is volt egy kis levágott fejkörbehordozás, ami érthető bizonyos szempontból. Hát mert azon remekül meg lehetett mutatni a kontrasztot, hogy itt csilli-vili van, meg márvány mosdó, meg szivarszoba, és plusz egy titkos szivarszoba, miközben rohad a kórház a nem tudom, néhányadik kerületben, vagy a X városban. Hát jó, hát én most voltam két napot egy kisebb műtéttel, megmondom őszintén, hogy maximálisan elégedett voltam az ellátással, a szobatisztaságával, a nővéreknek a hozzáállásával, az orvosoknak a hozzáállásával, és nem magánklinikán voltam. Persze, hát nem mindenhol rettenetes. Nyilván vannak hiátusok, lehet ezt mondani, hogy lehetett volna több pénzt költeni rá, nyilván a világ pénzét rá lehet önteni az egészségügyre, az oktatásra, a gyermekvédelemre, ugye, ami most egy nagyon felkapott történet, ami mellett persze természetesen az egyik legfontosabb is, hogy tényleg a szülők nélküli, vagy szülőktől kiemelt gyermekeknek a gondozása, vigyázása, oktatása, nevelése, az egy érzékeny, és én szerintem joggal tart a közvéleménynek az érdeklődésére. Így van, abszolút. Bár én már azzal is elégedett lennék, hogyha ezt a megalázó pótlóbuszos rendszert ott a MÁV-nál elfelejtenék végre. Igen, meg hogyha 140-nel tudna menni Pécs és Budapest között hát az a vonat. Is, vagy hogyha 33 fok van kint, akkor nem kéne 20 km/h-ra csökkenteni a vonatoknak a sebességét, mert hogy nem tudom, megolvadt a sín. Hát igen, vannak ilyen dolgok. Hát. Na, kanyarodjunk még 2 konkrétum felé. 2 kritika látszik talpon maradni a Tisza
kormánnyal szembe, noha ugye csak pár napja léteznek. Az egyik ilyen kritika, hogy bírják-e végig egyáltalán a ciklust, ezzel én nem teljesen értek egyet, majd elmondom. A másik viszont megállni látszik szerintem részben, egyébként mi is érintettük az eddigi beszélgetésben, hogy Facebook és TikTok kormányzás folyik. Mit gondolsz ezekről a kritikákról? Én kezdeném a könnyedebbel inkább. Jó, ez a Facebook-TikTok kormányzás. Igen, jelenleg az folyik, mert nem látjuk, hogy bármi más történne. Nem látjuk, hogy tényleg, hogy... Szóval vannak... Nem látjuk a kiépülését a minisztériumi kormánystruktúrának. De nem lehet, hogy csak megszoktuk azt, ami a Fidesz kormányok alatt volt, és ott ugye fel se tűnt ez, hogy ott mi történik, mert Orbán Viktor kicsit átszervezgette ott a különféle tárcákat, de az is ilyen a közvélemény számára kvázi láthatatlanul történt. Ott volt egyfajta folytonosság érzet. De igazából, ha visszanézünk 2002-re, vagy 2006-ra, ott is ugye elkezdődött a történet azzal, hogy kinevezték a miniszterelnököt. Rá néhány napra, egy hétre kinevezték a minisztereket, és utána a következő egy héten belül fölállt az államtitkári struktúra. Egyébként az Antal kormánynál volt egy olyasmi történet, amennyire fel tudom idézni gyerekkori emlékeimet, hogy tehát egy normál kormányzati évben körülbelül egy ilyen 100-150 törvény az, ami átfut a rendszeren. Az Antal kormánynál volt az, hogy volt olyan év, volt 10 ment, tehát összesen csak, tehát a tizede tulajdonképpen. És ilyen szempontból én érzek egyfajta párhuzamot a rendszerváltáskori és a mostani csapat között tulajdonképpen. De lehet, hogy rosszul érzem, és lehet, hogy folyik egyfajta munka, amit még nem látunk, de amint összeül a parlament, elindul az a fajta munka, akkor lehet, hogy hoppá, mi is csak skubizni fogunk, mert ömleni fognak a, nem tudom, törvényjavaslatok. Hát, mintha én láttam volna egy Facebook oldalt, ami ígéretfigyelő a neve, azt hiszem ott ilyen 1300-1400 választási ígéretet számoltak össze a Magyar Péteréktől, jól emlékszem. Derék. De nem vagyok benne biztos, de lehet, hogy csak 450, tök mindegy. Az se kevés. Több száz ígéretet számoltak össze. Itt a kérdés az, hogy ezt szeretnék-e beváltani őket. Mert ha szeretnék beváltani őket, illetve a nagy történetet szeretnék folytatni, ugye ezt a most rendszerváltás van történetet szeretnék folytatni, akkor most minden felhatalmazásuk megvan hozzá, hogy az összes jogszabályt, amit akarnak, azonnal meg tudnak igazából változtatni olyanra, amilyet ők ígértek a választási kampányban. Az Antal kormány a pénz? Először visszakanyarodnék oda, hogy az Antal kormány idejében ott ugye azért egy sokkal heterogénebb parlament volt. Nyilván ott még mindenki tanulta a demokráciát. Bizonyos szempontból most nem a demokráciát tanulják az országgyűlési képviselők, hanem a parlamenti működést tanulják, de összességében vannak tapasztalt emberek ott a környékükön, akár Ruf Bálintról beszélünk, akár Orbán Anitáról, láttak már közelről ilyen rendszereket. Hát az igazságügyminiszter asszony is egy kiváló szakember hírében áll. Igen, szóval azért vannak itt hozzáértő emberek. Ráadásul az Országgyűlés hivatala az azon kívül, hogy ugye a főigazgatótól ugye megvált, illetve közös megegyezése távozott, azon kívül az Országgyűlés hivatala ott van, a minisztériumi apparátusok ott vannak, ők egy dologra várnak, hogy mondják meg, hogy mit csináljanak. Ők nem fognak gondolkodni, nem fognak keresztbe feküdni, hivatalnokok, köztisztviselők, kormánytisztviselőkről beszélünk, akik megkapják a feladatot, és legyártják a törvényjavaslatot. Csak itt szerintem az lehet a probléma, hogy még nem jön a feladat, és várakozó állásponton van mindenki. Én nem hiszek ebbe, hogy ne bírnák végig a ciklust, és itt nagy összeomlás lesz egy, vagy másfél, vagy 2 éven belül. Őszintén szóval abba se hiszek, amit már a kampányban lehetett hallani, hogy majd Kapitány István fogja leváltani, megpucsolni Magyar Pétert. Én is látok rációt ebbe az elnöki vagy félelnöki rendszerbe. Szerintem, ha és amennyiben ez komolyan felmerül, akkor nagyjából azt gondolom, hogy a ciklus erre fut
hat ki, mert ez megtestesíti a rendszerváltozást, vagy a rendszerváltást. Lehet egy kicsit húzni még az emberek türelmét, hogy már csak ezt kell végrehajtanunk, és onnantól fogva minden akadály elhárul. A harmadik ok, amiért nem hiszek ebbe, hogy itt összeomlana a rendszer, az pedig Brüsszel, de nem ilyen összeesküvés elmélet szempontból mondom, hogy itt most titokban, nem tudom én, von der Leyen irányítja mostantól Magyarországot Zelenszkijjel, hanem abban a szempontból gondolom, hogy mivel elismerten és láthatóan egy jó viszony van jelen pillanatban a Tisza kormány és ugye a brüsszeli vezetés között, ezért azért ott is az az érdek, hogy az a fajta stabilitás, ami kialakulni látszik Magyarországon politikai értelemben, az maradjon hosszú távon. Tehát mindenféle fajta jogi és közigazgatási és nem tudom milyen segítséget szerintem ez a kormány meg fog kapni, ha és amennyiben egyáltalán erre szükségük lenne. És megint kinyitottál olyan témákat, amikről jó sokat lehet beszélni. Már olyan sok időnk nincs, mert 40 perce, vagy körülbelül 40 perce diskurálunk itt, ha még velünk vannak a hallgatók egyáltalán. Brüsszel nem fog beleavatkozni abba, hogyha itt esetleg egy belső leszámolás lenne. Én se hiszek ebbe. Én azt gondolom, hogy Magyar Péter a parlamenti képviselőiknek a bizalmát élvezi. Oda-vissza van egy függési rendszer, én azt gondolom, mert nyilván ők azért lettek országgyűlési képviselők, mert Magyar Péter őket választotta ki, illetve ugye Magyar Péter meg függ tőlük, mert nyilván ugye nekik kell végrehajtani a megszavazását a jogszabályok, a törvényeknek, törvényjavaslatoknak, amiket ugye begyújtanak a parlament elé. Annyi bocs, hogy Ruf Bálintól se kell tartani, ezt azért mondom, és akkor fedjük fel itt a hallgatóknak, mert ők gondolom erről nem nagyon tudnak, de a szakmában van egy ilyen elég erőteljes susmorgás, hogy tulajdonképpen itt a valódi kormányzati folyamatokat Ruf Bálint irányítja, vagy fogja irányítani. Sokkal fontosabb szereplője ő ennek a kormánynak, mint az adott esetben most kifelé látszik. Vannak olyan hírek, nyilván ezeket tekintsük pletykáknak, de vannak olyan hírek, hogy a tárcákhoz nem lehet fölvenni embereket anélkül, hogy arra Ruf Bálint ne bólintana rá. Vannak olyan hírek, hogy a Tóth Péter kampányfőnökkel ők nagyon régóta dolgoznak együtt. Ezek a pletykák arról szólnak, hogy minthogyha egy ilyen erőcsoport szállta volna meg tulajdonképpen Magyar Péter. Én ezt inkább úgy értelmezném, hogy ugye mindent az elmúlt 16 évhez viszonyítunk. Hogy ott ugye volt a NAP, Orbán Viktor, a többiek meg keringtek körülötte. Ki közelebb, néha ki távolabb, ez folyamatosan változó történet volt. Van, akit elvitt egy üstökös. Valakit elvitt egy üstökös néha, igen, hogy bezuhant egy fekete lyukba. Persze, de az állandó az mindig ott volt, hogy a naphoz igazodott mindenki. Én itt most azt látom, hogy nyilván Magyar Péter az nagyon fontos szereplője volt, mert ő volt az arca ennek az egész választási projektnek. Nyilván ő megérdemelten ül ott a miniszterelnöki székbe, mert amúgy nagyon sokat dolgozott érte, sokat vállalt érte, lejárta térdig a lábát. Ez abszolút elismerésre méltó. Így van, így van. Viszont ugye ehhez természetesen kellett az is, hogy az elmúlt egy évtizedben a baloldali szavazók olyan szinten föloldódtak úgymond ideológiai szempontból, hogy igazából az ördögre is leszavaztak volna, csak ne Orbán Viktorra. De én azt gondolom, és ez egy nagyon nagy kérdés, nem tudom rá a választ, a kérdés már mégpedig az, hogy megvan-e még nekik a baloldali identitásuk? Hogy most ők egy baloldali kormányzást várnak el, kvázi 2010 előtti szociálpolitikával, oktatáspolitikával várnak el, vagy nyitottak az újra? Hát szabadat ne feledd, ugye ennél a Rubovszki Rita ügynél azért ott erőteljesen kijött az, és még nem is azt mondanám, hogy a régi baloldaliak részéről, hanem inkább ez a budapesti liberálisabb vonal részéről, ők elképesztő ellenérzésüknek adtak hangot a Rubovszkival kapcsolatban. Tehát ők nagyon-nagyon hangosak voltak. Hát az látszik, hogy ebbe az új médiatérbe, ami ugye itt az influencer világot illeti, abban egyeduralkodóak ezek a liberális értelmiségi megmondó emberek és körök. Nyilván ennek nagyon sok oka van, nem ok nélkül
értékel ezeket a sikereket ebben az új szakmában, vagy kommunikációs formában, de igen, nagyon. Az látszik, hogy ez a liberális kör, ő neki konkrét elképzelései és konkrét politikai igényei vannak az új kormánnyal szembe. És szóval ismerik tenni. Igen, és hogyha egy pillanatra is elhajlást látnak, akkor ők azonnal szóvá teszik. Nyilván ott a komment folyamban ott megy a vitatkozás, hogy jaj, most erről nem kéne beszélni, nem most van itt ennek az ideje, majd adjunk türelmet, de amúgy megjelennek azok is, hogy igazad van, igen, nem lehet megengedni, már pedig egy sokkal jobb jelölt kell. Szóval valószínűleg, de mondom, nem tudjuk, de van rá esély, hogy amúgy ezeknek a baloldali, liberális beállítódottságú, és most nem a negatív értelemben értem a liberális szót, mert azt szerintem azt most már elfelejtetjük, hát hogy a szitok szó. Igen, most azt akartam mondani, hogy lehet, hogy végre visszakerül a rendes polcra. Igen. És végre lehet normálisan beszélni erről a témáról, hogy ezek erősek, nagy a hangjuk, messze ér a hangjuk, sokakat elér a hangjuk. A kérdés az, hogy Magyar Péter meg kíván-e felelni nekik a kormányzása alatt, vagy megpróbál egy saját tábort kialakítani. Nem tudjuk, hogy a szavazó táboron, illetve az 5,2 millió választópolgárnak mekkora részén belül, de hogy megpróbál egy saját, valódi Tisza identitással rendelkező szavazótábort kialakítani, akik ugyanúgy csukott füllel fognak, meg csukott szemmel fognak menni utána, mint ahogy a Fidesz szavazók mentek Orbán Viktor után. Ez egy nagy kérdés, hogy ez sikerül-e neki, és hogy ezt hogyan akarja megvalósítani, és hogy ebben milyen szerepe lesz ezeknek az influencereknek, akik teljes mellszélességgel beálltak a változás mögé. Így a műsoridő vége felé szerintem mindenképp beszéljünk a Fideszről, mégiscsak 16 év kormányzás van mögöttük. Szerinted mi van a Fidesszel? Föl tudnak-e még innen állni? Van-e Orbán Viktornak esélye visszajönni, vagy egy Orbán Viktor nélküli Fidesz egyáltalán elképzelhető-e? Én azt érzékelem és azt látom a napi eseményekből, hogy minthogyha nekik most semmi más nem lenne fontos, mint a június közepére kitűzött kongresszus vagy tisztújítás, gyakorlatilag minimálba szerepelnek a médiába, illetve még egy dolgot vettem észre, minthogyha a Gulyás Gergely féle frakció, és egyébként az Orbán Viktor fémjelezte naprendszer, az most így külön vált volna, vagy ketté vált volna. Vagy azt érzékelem, hogy a Gulyáséknak az a feladata, hogy ellensúlyozzák, ellenpontozzák a Magyar Péternek a napi szerepléseit és bejelentéseit, de hogy ezzel párhuzamosan mi folyik, mi történik a színfalak mögött a Lendvai utcába, arról sejtelmese lehet egyelőre senkinek. Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Nagy valószínűséggel Orbán Viktort újra fogják választani a Fidesz elnökének. Ugye tett néhány olyan megjegyzést, ami táboron belül is azért megütközést keltett. Például ugye nagyon sokaknak nem tetszett a vadhajtásoknak a fölemelése. Volt még egy Magyar Nemzet interjú, amiben egy nagyon érdekes kijelentést tett, hogy most először ki kell menni a jobb szélre, hogy onnan ne törjenek le a szavazók. Nyilván látja Orbán Viktor is azt, hogy a mi hazánknak azért, mivel stabil, ezért annak van egy komoly lehet egy komoly elszívó hatása a Fidesz. Sőt, abba a Magyar Nemzet interjúban tulajdonképpen azt is elismerte, mert ott ugye ő úgy fogalmazott, hogy van a polgári jobboldal, és van a szélső jobboldal, és ez most nem fogott össze, ezért nem tudott nyerni a Fidesz. De ez azt is jelenti, hogy a polgári jobboldal az a Tiszára szavazott. Ez így van. Most nyilván nem lehet ennyire sarkosan mondani, mert én nem gondolnám, hogy Magyarországon 2,5 millió szélső jobboldali szavazó lenne, mert nyilván ez így nem fedi szerintem teljes mértékben a valóságot. Nyilván ugye be lehet szakaszolni a Fidesznek is a táborát, az tény, hogy a polgári jobboldal, de azt nem most vesztette el a Fidesz, hanem már 2014-ben elvesztette. És végleg pedig 2018-ban vesztette el, amikor a második kerület, illetve hasonló körzetek is teljesen bebillentek, és nagyon nehéz volt már ott a munka. Mi lesz a Fidesznek a sorsa? Szerintem ezt a jóisten tudja csak megmondani. Mert egyszerűen életjelet nem ad magáról a szervezet,
Most nyilván persze ott vannak a frakcióban, a Gulyás Gergely hetente, 2 hetente, vagy hetente, naponta, 2 naponta kitesz egy videót, kitesz egy posztot, akkor azt az összes többi képviselő megosztja. De igazából nem látni az irányt. Vidéki városokban is néma csönd van. Nem nagyon érkeznek onnan se hírek. Hát csak annyiról, hogy szépen itt lemondogatnak az egykori, az április 12-i jelöltek, mint például Miskolcon, vagy Győrben. Igen, illetve egy-két fideszes polgármester is kilép a pártból. Igen, lépegetnek ki. Nem tudni, hogy ez milyen irányba fog vezetni. Én azt gondolom, hogy van Magyarországon, tényleg, amit az előbb mondtam, körülbelül 2,5 millió stabilan jobboldali szavazó, mert az a polgári jobboldali az inkább jobb-közép. De stabilan jobboldali, az átlag jobboldalitól a szélső jobboldalig, az olyan 2,5 millió ember. Én azt gondolom, hogy én szerintem itt egy nagyon komoly felszabdalása lesz ennek a 2,5 milliós tábornak. Itt fognak majd kiugró fideszesek, fellázadó fideszesek, sértődött fideszesek fognak majd zászlót bontani, meglátjuk, hogy melyik maradt talpon, melyik mögé állnak be akár polgármesterek, megyei elnökök, helyi önkormányzati képviselők, és akkor igazából itt ez szerintem ez a jobboldali világban az egy a tábor, egy az zászló, az szerintem már nem versenyképes jelen pillanatban a Fidesz-szel. Vidéki körút rovatunk következik, ahol ilyen izgalmas vidéki hírekből válogatunk. Most egyet hoztam azért, mert ennek van távlati tartalma is. Ezúttal Győrből hoztam ezt a hírt. Megszűnik a város média centruma, a Győr Plus Média ZRT döntött a centrumot eddig fenntartó városi cégnek az igazgatósága. Így megszűnik a Győr Plus televízió, a rádió, a hetilap és a hírszájt, hír oldaluk is. Ezt egyébként az ottani független polgármester inkább csak Fidesz Plusnak becézgette, mert ez ugyan városi médiaközpont, de sokkal inkább volt a Fideszé, mint a városé. 40-en dolgoztak ebbe a médiacsoportba, de elfogyott a pénz, illetve így döntött a tulajdonos, ami egy városi cég, hogy akkor nem fogja tovább üzemeltetni. Azért hoztam ezt a hírt, mert ilyenből szerintem még sok lesz. Köztük az elhíresült Kesma vagy MediaWorks birodalomban is, amely a Fidesz kormány első számú média zászlós hajója volt, az április 12-én tapasztalható sikerrel. Szóval nem csak a pártrendszer szűnt meg itthon, hanem szerintem a médiarendszer is, és annak nem csak a Fidesz barát része, vagy a Fidesz kitartott része, hanem ez a kormányváltás szerintem a hazai média döntő többségére így vagy úgy, de hatással lesz. Szóval a jobbosoknál elfogy a pénz, a patrióta magyarok meg nem éppen adakozó kedvűek, hát hívjuk így, hogy balliberálisoknál pedig az adakozó kedv fogy el, mert most már minek? Teljesült az állam, amiért 16 évig dolgoztak és gyűjtöttek. Szóval nagyjából szerintem mindenki szívni fog, egy-két szerencsés kivételtől eltekintve, amelyek totálisan külföldi pénzből működnek. Tehát itthon is helyre kell állnia ennek a piacnak is. Nem tudom, hogy ez meddig fog tartani, mert azt nem tudom, hogy mennyire tudják a mi hallgatóink, hogy ez ugye úgy működött, és ezt a teljes magyar média piac megérezte, hogy gyakorlatilag az állam vált a legnagyobb hirdetővé. Tagadhatatlan, hogy a kormánybarát médiumok elképesztő sok pénzt kaptak, különféle hirdetések címén ezek a hirdetések le is mentek, tehát ez nem egy ilyen bújtatott dolog volt, de nagyon sok pénzt kaptak az egyébként kormánykritikus médiumok is, talán 1 vagy 2 az, ami egyáltalán nem kapott, de tényleg a Népszavától, az ATV-n keresztül, nem tudom, Nyugati Fényig kb. Mindegyik kapott. És Pécsma.hu például. Így van, például Pécsen. És gyakorlatilag ez azt okozta, hogy olyan szintű média ajánlattal találkozott az egyszerű földi halandó kisvállalkozó vidéken, hogy azt mondta, hogy hát nincs ez a pénz, amit ezért kifizet, inkább elkölti a Facebookon, hát ott mégiscsak ő állítja be, és ő tudja, és azt majd ő megoldja. Na de most ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen hát vidéken szerintem 100%-ban nincs gyakorlatilag piac. Szóval mi lesz itt a médiával szerinted? Abból tudunk kiindulni, hogy a Tiszának a programjában az volt, hogy teljes mértékben felülvizsgálják az eddigi állami médiaköltéseket, és létrehoznak egy valódi olvasottság alapján
működő hirdetési metódust. De ugye itt az a kérdés, hogy ugyanazt fogják csinálni, mint a Fidesz, hogy csak a sajátjuknak fognak hirdetni, vagy tényleg egy új piacot teremtenek, és azon akkor akár bármelyik a Tiszától független média tud adni ajánlatot, vagy be tudja mutatni azt, hogy ő olvasottabb, vagy ő a legolvasottabb mondjuk az adott városban, akkor ha oda az adott városba szeretne hirdetni az állam, akkor ha a saját szavukat tartani szeretnék, akkor ott kell, hogy hirdessenek. Hát erre nagyon kíváncsi leszek, hogy ez valóban így fog-e történni, és nem az lesz, ami mondjuk a 90-es években volt, hogy például akkor a jobb oldalnak egy darab csatornája volt, és mondjuk 95 az pedig nem az övék volt. Lehet, hogy kicsit sarkított, de nem sokba tévedek. Nem tudjuk, hogy mi fog történni. És a Fidesz rendszerre sok mindent lehet mondani, szar is volt egyébként, meg amit az előbb elmondtam, hogy rendkívül torz hatást eredményezett, de egy szempontból egyébként nem volt gond. Itt, aki akart, az kapott ilyen politikai hírt, olyan politikai hírt, ilyen kritikát, olyan kritikát. Tehát olvasói vagy érdeklődő oldalról egyébként a kínálat az abszolút megvolt. Igen, ez így van. Mondjuk szőnyegbombázás taktikáját alkalmazta ugye ezzel az iszonyatos média portfólióval a Fidesz, de aki akart, és tudatosan szeretett volna híreket fogyasztani és tartalmat fogyasztani, az, amint a példa is mutatja, megtalálta a Telexet, megtalálta a Partizánt, megtalálta a Spirit FM-et, megtalálta az ATV-t. Nem volt elzárva senki attól, hogy elolvassa. Szerintem egyébként az uniós források azok valamilyen szinten biztos vagyok benne, hogy a későbbiekben is rendelkezésre állnak. Úgy gondolom, az uniónak is érdeke, hogy kialakuljon, vagy újra kialakuljon Magyarországon is egy normális médiapiac. Igazából nem olvastam el, illetve nem ismerem, inkább úgy mondom, hogy nem ismerem az Európai Uniónak pont ez az állami hirdetésekkel kapcsolatos irányelvét, mert mintha ezzel kapcsolatban ők az elmúlt 1-2 évben kidolgoztak volna egyfajta iránymutatást a tagállamoknak. Ha abban az van, amit a Tiszapárt is mondott, hogy egy tényleg elérés alapú, valódi olvasottságot fölmutatni képes médiákban kívánnak hirdetni, akkor az megnyit egy versenyt. Ha ez így van, azt üdvözölni kell, mert a verseny az összességében mindig jó, mert általában a legjobb szokott tudni benne általában a legjobban érvényesülni. Ha abba az irányba indulnak el, amiben akár a Fidesz elindult, akár az elmúlt 36 évnek az összes kormány elindult, hogy a saját médiáját fogja fölpumpálni és ezzel megerősíteni, lelkük rajta, mert meglátjuk, hogy a választók mit szólnak hozzá. Azt én pozitív jelnek értékeltem egyébként, hogy a kormányinfóra beengedték a durvá jobboldali médiát is, és azt se tartottam ördögtől valónak, hogy a Magyar Péterék kicsit olyan trámposan, hát azért így felvezették az adott médiumot, hogy ilyen propaganda, hogy azért ne legyen kétség a hallgatókba, hogy mégis kikérdezi, de hát ugye Trump is ezt csinálja, tehát ez nem újdonság manapság már. De legalább beengedi. De legalább ott voltak, így van. Jó, gyakorlatilag 1 órája beszélgettünk, szerintem lezárhatjuk és megegyezhetünk abba, hogy hát tulajdonképpen nem tudunk semmit, de azt egyébként stabilra hoztuk, de komolyra fordítva a szót, a következő adásunk már több konkrétumról fog szólni, már csak azért is, mert ha minden jól megy, akkor tényleg elindul a parlamenti munka, és ott azért konkrétumok lesznek már az asztalon. Ez volt tehát a Média Zero első adása. Ha tetszett nektek, akkor kérünk benneteket, iratkozzatok fel a csatornára, írjatok egy algoritmus támogató kommentet, és nyomjátok meg a kis harangot, hogy tudjátok, mikor jövünk újabb résszel. Ha pedig nem tetszett, amit hallottatok, nyugodtan írjátok meg azt is. Találkozunk hamarosan. Köszönjük szépen a figyelmet. Sziasztok! Sziasztok!